egy globális uniónak nevezhető olyan struktúra, globális igazgatási és hatalmi struktúra jöjjön létre, ahol ez a pénzügyi és korporációs globális elit a megszerzett privilégiumot be tudja betonozni, és ezt a kedvező helyzetet fent tudja tartósan tartani. Tehát erről szólnak az én könyveim, mert ugye ezeket az állításokat részletezni kell, bizonyítani kell. Pontosan. És a legkülönbözőbb szempontokból lehet megközelíteni, és a legkülönbözőbb módon lehet átvilágítani. Csak mondjak rá egy példát, mert ha én mondjuk egy objektumot lefényképezek, az egy kép. De ha én egy objektumot röntgennel vizsgálok meg, az is egy másik kép. Vagy ha ultrahanggal vizsgálom meg, az megint egy és így tovább. Tehát mindig egy más-más vonatkozását tárom fel. Térjünk vissza még egy gondolat erejéig. Ön szerint a nemzetállamok felszámolásának a folyamatában hol tart ma Magyarország? Magyarország sajnos nagyon előre haladott állapotban van, mert Magyarország kivételesen rossz helyzetben van ebből a szempontból, pontosan azért, mert ennek a mintegy 250 éves stratégiának a keretében sajnos a történelmi Magyarországot ez a háttér, tehát ennek a pénzimpériumnak ez a háttér hatalmi struktúrája, ami egy nagyon komplikált struktúra, mert itt nem csak bankokról kell szólni, központi bankokról, kereskedelmi bankokról, egyéb pénzügyi szervezetekről, hanem itt bizony egy sor titkos társaság, vagy féltitkos társaság is működik, olyanok, mint a New York-i Council on Foreign Relations, a külkapcsolatok tanácsa, vagy ennek az ikertestvére Angliában a Royal Institute of International Affairs, vagy a Trilaterális Bizottság, vagy a Bilderberg csoport. Az emberek erről nem is hallottak, holott ezek rendszeresen kifejtik működésüket, a világ legfőbb vezetői a tagok, és ezek cserélnek eszmét. És sajnos számításba kell venni, hogy a legkülönbözőbb szabadkömes irányzatok is az egyik kiszolgáló szervezet rendszerét alkotják ennek a pénzimpériumnak, és még mindig csak egy töredéket soroltam fel annak. Igen, ön szerint akkor ki kormányoz ma Magyarországon? A nemzetközi pénzvilág gyakorolja a főhatalmat Magyarországon, hogy úgy mondjam, az arisztokrácia, az a nemzetközi pénzarisztokrácia, és ennek a nemzetközi pénzarisztokráciának az anonim tulajdonlásában vannak a legfőbb pénzintézetek és multinacionális cégek. A magyarországi politikai elit ennek a nemzetközi pénz- és korporációs oligarchiának a hazai kollaboráns csoportja, amelyet ez a nemzetközi pénz- és korporációs oligarchia lényegében kooptált, vagy megengedte neki a vagyonosodást, lehetővé tette, cserébe azért, hogy azt a rendszert, azt a pénzügyi, tehát mi a pénzügyi rendszer? Lényege a pénzügyi rendszer az egy hitelpénzzel és kamatmechanizmussal működtetett, és az eladósításon, és a maximális eladósításon működő rendszer, mert ezt teszi lehetővé, hogy állandóan a termelő munka eredményét a pénzrendszer tulajdonosai, mint a piócák magukhoz hívják. Na most ezt a rendszert hozták ide, és ezért cserébe ez a pénz- és korporációs oligarchia kooptálta őket. Akkor miről szólnak a 4 évenkénti választások Magyarországon, és mondjuk folytassuk a kérdést, mi a különbség Orbán és Gyurcsány? A 4 évenkénti választások azok lényegében arról szólnak, hogy azt a látszatot keltsék a lakossággal, hogy itt az ő döntése alapján kiválasztott réteg kormányozza az ő érdekeiben. Ez egy tulajdonképpen a demokrácia, tehát egy meglehetősen degenerált demokráciáról van szó, mely külső formákat használ, és ennek a dekadens rendszernek a kulisszái, játékszabályi, itt lényegében játékról van szó, hogy a foci meccshez is kell 2 csapat,
Úgy lehet eljátszani. A választás is lényegében egy politikai látványosság, foci meccs, ahol a pénz- és korporációs oligarchia által megengedett két politikai erő megmérkőzik úgy, hogy a lakosság azt higgye, hogy ő dönt. Valójában a lakosság nem dönt, most az a része a lakosságnak, a választópolgároknak, akik ezen átlátnak, vagy ha nem látnak át, de érzik, azok tulajdonképpen úgy tiltakoznak ellen, hogy nem mennek el, és azt mondják, hogy ebbe a cirkuszban nem veszek részt. Ezért olyan sokan nem vesznek részt a választásokon. De azért muszáj ezt hozzátenni, hogy azért az igazi megosztást azt jelenti, ez most nagyon fontos, mert azért akarok mondani, azért nem lényegtelen különbségekről is akarok beszélni, hogy azért az igazi problémát az okozza, hogy amikor ez a pénzuralmi rendszer ide beköltözött, nem csak a Nemzeti Bankra tette át a kezét, amit a saját intézményeként működtet, meg hát a bankrendszer, ami lényegében külföldiek számára lett privatizálva, hanem rátette a kezét a termelő vagyonra, méghozzá úgy, hogy azt a vagyont, amit a magyar lakosság ugye az előző rendszerben a vérével, verejtékével hozott létre, azt lényegében nem a lakosságnak adták vissza a magánosítás keretében, hanem ennek a pénz- és korporációs oligarchiának engedték át Gyurcsány Ferenc szavaival élve játékpénzért, és a magyar lakosságnak mintegy 80%-a teljesen vagyontalanná vált, bérből és fizetésből élő függőhelyzetű. Na most, az uralkodó réteg, amely viszont a pénz- és korporációs oligarchia kollaboráns magyarországi helytartójaként a kormányzati hatalomba volt, az természetesen óriási mennyiségű közvagyont a saját privát magánvagyonává tett teljesítmény nélkül. Mert nem az a baj, hogy vannak gazdagok, hanem az a baj, hogy a magyarországi új gazdag réteg abból gazdag, hogy elvette más vagyonát különböző jogi trükkökkel, mert maga írta a szabályokat, maga írta a szabályokat is, és olyan szabályokat írt, hogy a legerkölcstelenebb vagyonelvétel is valamiféle módon jogi elfogadottságot jelent. És ezt meg tudta tenni, mert ugye már amikor készült ugye a világ pénzimpériumnak a felső irányítói úgy döntöttek, hogy lebontják a Szovjetuniót, átveszik Kelet-Európát, mint piacot, stb. Berendezkednek, megvoltak a kész tervek. Mondok egy ilyen tervet, az egyiket úgy hívják, hogy washingtoni konszenzus, ami egy részletes programmenet arra, hogy kell ezekben az egykori szovjet birodalom utódállamaiban, hogy kell átvenni a pénzrendszer és a pénzrendszer segítségével a vagyont, a gazdaság irányítását, és lényegében a politikai hatalmat is. És tehát ők programmal dolgoztak a lakosságnak, meg teljesen más dolgok. A lakosságnak szabadságról beszéltek, demokráciáról beszéltek, szociális piacgazdaságról beszéltek, és hát tudjuk, a szabadságból lett a pénzoligarchia számára a mások szabadságával való korlátlan visszaélés szabadsága, a demokráciából lett ez a kulisszademokrácia, ez az alibi demokrácia, amely például az 5%-os antidemokratikus szabállyal a lakosságnak a felét tiltja a törvényhozásból, a parlamentből, kirekeszti, a lehető legszélsőségesebb kirekesztés, és akkor azt is látjuk, hogy szociális piacgazdaság helyett, hát a szociálisról már ne is beszéljünk, de piacgazdaság sincs, mert monopólgazdaság van, mert egyértelműen a multinacionális cégeknek a korlátlan érdek érvényesítése valósult meg. Erről mi fogunk beszélni, egy picikét menjünk vissza valahova a KH-hoz, tehát induljunk el valahonnan. Ugye ez nem csak a rendszerváltáskor kezdődött, mert ha kicsit visszagondolunk, ugye 1973 meg 89 között felvett $1 milliárd nyugati kölcsönért gyakorlatilag $11 milliárd kamatot kellett, hogy 89-ig visszafizessünk, és a társadalom egészét terhelő adósság
ekkor 20 milliárd dollárra növekedett. Nem értem, mi lehet erre a magyarázat. Nem szeretem a számokat, de azért ez szíven üti az embert, hogyha egy kicsit böngészi a statisztikát, illetve a mai magyar valóságsót. Így van, ez egy nagyon szemléletes szám, és ráadásul a Magyar Nemzeti Bank legkiválóbb szakértői állapították ezt meg. Az 1993-ban közzétett nemzeti banki, tehát MNB műhelytanulmányok második kötetében, második füzetében. Na most valóban ennek az 56. oldalán van ez a mondat, hogy Magyarország 1973 és 1989 közötti időszakban ténylegesen nettó 1 milliárd forrás bevonáshoz jutott. Tehát